Tisztelt urak, tisztelt gyivocski! A mai videóban az orosz történelem, de ha sokkal pontosabb akarok lenni, akkor a kozák történelem egy idehaza szinte teljesen elfeledett karakteréről lesz szó. Ismerjétek hát meg az utolsó kozák atamán történetét. A színpadon Pjotr Krasznov. Krasznov család nagyon régi múltra tekint vissza Oroszország történelmében. Egy nagynevű doni kozák családról van itt szó, és mint szinte az összes doni kozák, ők is militáris beállítottságúak voltak. Pjotr Krasznov nagyapja Ivan Krasznov volt, egy hatalmas háborús életút van mögötte. Ugye az 1800-as években élt, az 1828 és 1829 között zajló orosz-török háborúban részt vett, ahogyan az 1830 és 31 között zajló lengyel novemberi felkelés leverésében is jelen volt, és ha mindez nem lenne még elég, Oroszország igencsak hosszú és keserves háborút vívott ez időtájt a Kaukázusban. 1817 és 1864 között különböző kaukázusi népek, mint például a cserkeszek, és különböző kaukázusi államalakulatok, mint például a kaukázusi imámság ellen harcoltak. Ivan Krasznov ezt a frontot is megjárta. És a haba tortán még csak most jön. 1853 és 1856 között zajlott a krími háború. Ezt a háborút a törökök és a velük szövetséges francia-angol csapatok megnyerték, az oroszok elvesztették. Ivan Krasznov itt első számú parancsnokként Taganrogot védelmezte, ezen pályafutása következtében pedig megkapta a Szent György keresztet. Ivan Krasznov fia, Nikolaj Krasznov is katonai utat járt be. Az érdekesség az, hogy a krími háborúban ő is Taganrognál harcolt az apja beosztottjaként. Ő egyébként katonai karrierje alatt egészen altábornagyi rendfokozatig vitte. És hát térjünk rá főszereplőnkre, Nikolaj Krasznov fiára, Pjotr Krasznovra. 1869-ben Szentpétervárott jött a világra, s mi meglepő, ő is a katonai pályát választotta. Azonban itt szeretném megjegyezni, hogy mint apja, ő is tehetséges irodalmár volt. Példának okáért kiváló tehetsége volt a memoárok írásához, történetíráshoz, valamint a szép irodalomba is megvillogtatta tehetségét, ezen felül pedig haditudósítóként is remekül szolgált. 1901-ben például a kínai boxer lázadásban ő is részt vett, mint haditudósító. Pár évvel később azonban már ő neki is volt bizonyítania egy háborúban, kitört 1904-ben az orosz-japán háború. Orosz vereséggel ért véget, Pjotr Krasznov természetesen katonaként szolgálta hazáját ebben a háborúban. 1914-ben kitör az első világháború. 14 novemberében vezérőrnaggyá léptetik elő, háborúban egyébként végig különféle kozák brigádokat vezet. Elérkezünk azonban az ominózus 1917-hez. Ebben az évben ugyebár Oroszországot igencsak felborították a forradalmi bolsevik események. Ezek az események természetesen az orosz birodalomban élő kozákokat is érintették. Sajnálatos módon megosztották a kozákságot, Isten igazándiból három különböző oldalt különíthetünk el. Először is beszéljünk a kozák nacionalistákról, akik újítani szerettek volna. Ők a régi szokásokra hivatkozva atamánt választottak maguk közül. Az úgynevezett doni kozák körzetnek Alekszej Kalegyin Maksimovics lett az atamánja. Ez a kinevezés 1917. június 17-én történt meg. Második klikként a vörös kozákokról beszélhetünk. Ők a bolsevikokkal voltak szövetségesek, létrehozták a Doni Forradalmi Bizottságot. Harmadik frakcióként pedig nem a lojalistákról beszélnék, még mindig a fehérek kötelékében harcoló doni kozákok túlnyomó többsége támogatta az atamánt. Egyébként fontos, hogy az atamán nem fordult szembe az orosz birodalommal, sőt, Isten igazándiból mondhatjuk azt is, hogy a doni hetmanátus az orosz birodalmon belül, de legalábbis ugye a fehér orosz birodalommal szövetségesen, szorosan működött. Szóval lényegében a harmadik frakció azokból állt, akik szimplán egyszerűen elhagyták a sereget, és visszatértek hazájukba. Azonban térjünk vissza Krasznovhoz. Krasznov továbbra is az orosz birodalom szolgálatában harcolt. 1917 novemberében Krasznov pár száz emberrel megindult a vörösök kezén lévő Szentpétervár ellen. Mielőtt azonban a csatára sor kerülhetett volna, saját doni kozák
katonái fogják előtt és adják át a bolsevikoknak. Egyébként a háború alatt kétszer is átadják saját katonái őt a bolsevikoknak, de mind a kétszer kiszabadul. 1918. januárjában Kalegyin, a doni hetman átadta országát a Doni Forradalmi Bizottságnak, ugyebár a bolsevikoknak, ő maga pedig ezután öngyilkos lett. A doni kozákságot igencsak könnyen megnyerte magának a Forradalmi Bizottság, elsősorban a szabadság szimbólumával, azonban 2 hónap alatt oly módon kiábrándulnak a kozákok a bolsevikokból, hogy 1918. márciusában kirobban egy igencsak jelentős doni kozák felkelés. Nyilvánvalóan a bolsevikok az ígért szabadság helyett sokkal inkább rabságot adtak a kozákoknak. Ami azonban lényeg, hogy mivel szinte az egész kozákság felkelt, tulajdonképpen győzedelmeskedtek és elűzték per megölték a régióban a bolsevikokat, főhősünket, Pjotr Krasznovot választják meg új atamánnak. Krasznov pedig örömmel elfogadta ezt a címet. Krasznov atamánságával a legnagyobb probléma az volt, hogy nagyon rossz kapcsolatot ápolt a dél-oroszországi fehér haderővel. Egyébként ezt a dél-oroszországi fehér haderőt hívták önkéntes hadseregnek, és ezen önkéntes hadsereg tábornokai közé tartozott például Pjotr Wrangel, vagy éppen Lavr Kornyilov is. És mint ahogyan egyébként arról a Nyesztor Maknóról készült videómban is szó volt, ezt a dél-oroszországi fehér haderőt üzték ki ugye a fekete hadsereg anarchistái a Krím félszigetre. De ez már ugye a polgárháború végén történt, most térjünk vissza 1918-ra. Krasznovnak legfőképpen Anton Gyenikinnel gyűlt meg a baja, ugye ő volt ennek a fehér haderőnek a parancsnoka, és ezt a régiót, ami ugye a fehérek kezén volt itt Dél-Oroszországban, egyébként ő is vezette. Na de mi is volt a kettejük közötti rossz kapcsolatnak az oka? Okai. Először is Krasznov autonómiát akart a hetmanátusnak. Különösebben a polgárháború alatt nem igazán érdekelte Gyenyikin véleménye erről a dologról. Volt akkora hatalma, hogy megtehette, hogy valóban így vezeti az országot. Sőt, egyébként függetlenebb is volt ez a hetmanátus egy szimpla autonómiától. Egyébként véget a fehér cári tisztek, de főként Gyenyikin szeparatistának tartotta Krasznovot. Ráadásul erre Krasznov rátett még 2-3 lapáttal azzal, hogy egy saját zászlót és egy saját címert hozott létre a hetmanátusnak, sőt egyébként a hetmanátusnak még saját himnusza is volt. Továbbá, amivel igencsak kiverte a balhét Krasznov, az a második Vilmos császárhoz írt levele volt, amiben tulajdonképpen Krasznov azt közli a német császárnak, hogy meg lehet nyugodni, ők ketten nem háborúznak egymással. Továbbá megkérte a császárt, hogy a hetmanátus függetlenségét, ha van kedve, akkor ismerje el függetlennek. Apropó németek, ez volt a második ok, amiért Krasznov nem igazán volt a jó fiú a tábornokok szemében. Mint az már a levélben megíródott, Krasznov lényegében azt kérte a császártól, hogy garantálják neki a függetlenségét. Tehát Krasznov már nem csak autonómiát, hanem függetlenséget is akart. Mellékesen megjegyzem, hogy ez a levél egyébként 1918. június 28-án íródott, és ezek után vázolta Krasznov azon terveit, hogy nem elégszik ám meg csak a doni hetmanátus területével, egy doni kaukázusi föderációt akar létrehozni, amiben Don, Kubán, Gyerek, az Asztrakán és a Kaukázus északi része is beletartozik. Krasznov egyébként sokkal inkább a németekkel akart szövetkezni, mint sem az oroszokkal, úgyhogy ha most megbocsájtotok, így, ha még mindez nem lenne elég, az Ukrajnában állomásozó német hadseregről Krasznov úgy beszélt, mint szövetségesekről. Kölcsönösen segítették is egymást, a német hadsereg felfegyverezte Krasznovot, doni kozákok pedig lényegében a legfontosabb dolgot, ami hiányzott a német hadseregnek, ételt adtak nekik. A harmadik fontos ellentéti pont pedig nem más, mint a haderő. Ugyanis 1918-ra 50 000 főt számlál a doni kozák hadsereg. Krasznov pedig nagyon, de nagyon nem akarta ezt a hadsereget Gyenyikin parancsnoksága alá rendelni. Ennek volt egyébként egy oka is. Gyenyikin nyilván ennek az 50 000 embernek a nagy részét nem tartotta volna ebben a régióban, hiszen a birodalom többi részén nagyobb szüksége volt most a fehér katonákra. Azonban ezeknek a kozák katonáknak a Don-Kubánon túl nem volt harci kedvük. Ameddig az ő szülőföldjükön
harcoltak, addig szinte, hogy legyőzhetetlenek voltak, a régióban nem tudtak megtelepedni a bolsevikok, azonban azon túl igencsak romlott a morál, pedig maga Krasznov ezzel az 50 000 emberrel a Moszkváig akart vonulni, de a Povorino, Kamisin, Caricin vonalon túlra nem jutott. 18 végére azonban fordult a kocka, és a kozákokat megverték a vörösök. Valamint hát az első világháború is a végéhez ért, és hát a németek bizony-bizony megbuktak. Ennek következtében Krasznov kétszeresen bukik meg. Jenyikin átveszi a doni katonákat. Krasznov pedig 1919. február 1-én hivatalosan is lemond az atamáni címéről. Ezzel pedig lényegében az atamánság megszűnik. Krasznov ezután kicsit északabbra megy, Jugyenyics tábornok alatt szolgál, úgy nagyjából Észtország környékén, ott is fenntartottak a fehérek egy területet. Pár év múlva a polgárháború véget ért, fehérek pedig megbuktak. Krasznov totális kudarcnak élte át karrierjét, 1920 márciusában német, majd később francia emigrációba vonult. Polgárháború utáni orosz emigráns körökben azonban egy igencsak fontos politikai szereplő lett. Tulajdonképpen ő volt az egyik alapítója az orosz igazság testvériségének nevezett antikommunista szervezetnek. Plusz ezekben az időkben írta novellái és memoárjai nagy részét. Például okáért leghíresebb trilógiája Kétfejű sastól a vörös zászlóig címet viselte. Ebben van egy Sablin generális, ez a Sablin generális lényegében Krasznovról van mintázva. Van azonban itt egy érdekes történet, amiben mi magyarok is kulcsfontosságú szereplők vagyunk. 1921. májusában Krasznov levelet ír Horthyhoz. Krasznov egy kozák sereget, 1000 főt szeretne letelepíteni, avagy kiképezni Magyarország területén, akik későbben egyébként az orosz-magyar relációt is segítenék. Ezt az 1000 főt Krasznov egyfajta a magyar haderő kötelékéhez tartozó kozák idegen légióként képzelte el. Ahogy levelében írta, ezt az 1000 főt tovább szeretné bővíteni. Krasznov törekvései sikertelenül értek véget. Ennek elsősorban az volt az oka, hogy Magyarországot igencsak erőteljesen ellenőrizte az Antant, Krasznovot pedig az Antant sokkal inkább német barátként, mint sem orosz barátként ismerte. Ez pedig lényegében az orosz emigrációban lévő orosz tábornokok intézték, akik nem szimpatizáltak Krasznovval. Egyébként hozzá kell tenni, hogy ez az orosz emigráció szervezés szintjén azért nem tudott szinte semmit elérni, mert hát egy nagyon erőteljes rivalizáció volt itt a különböző tábornokok között. Rész sikert azonban mégiscsak sikerül Krasznovnak elérnie. 1922-re összeterel 100 kozákot itt Magyarországon, azonban mielőtt bármi komolyat is elkezdhetne szervezni, újabb szakadási pont következik be. 1922. augusztus 8-án Kirill Vladimirovics nagyherceg önmagát nevezi ki a Romanovok örökösének. Ez pedig az orosz monarchistákon belül egy szakadáshoz vezet. Kirill pártiak és Kirill ellenesek. Az a 100 fős kozák sztanyica, amit sikerült összeterelnie Krasznovnak, szintén kétfelé szakad. Krasznovról tudott történetek innentől kezdve igencsak hiányosak. Azonban kitör a második világháború, eljön a Barbarossa hadművelet, Németország megtámadja a Szovjetuniót. Krasznov azon oroszországi emigránsok közé tartozott, akik támogatták Németország háborúját. Krasznov a KNR, az Oroszországi Népet Felszabadító Bizottság kötelékében szervezkedik és propagál. Érdekesség a dologban, hogy Vlaszov tábornok vezetésével a háború végén megalakul a ROA, ami olyan orosz-szovjet ellenes katonákból állt, akik ekkor már szinte hogy függetlenek voltak a német parancsnokságtól. Az ekkor már igencsak idős Krasznov Ausztriában várja be a háború végét. A briteknek adja meg magát, remélve, hogy azok majd menedéket biztosítanak nekik, ugye rengeteg orosz önkéntes így gondolkodott. A britek azonban nem segítettek rajtuk, sőt, kiadták őket mindegy szálig a szovjeteknek. Krasznovot 1947. januárjában végzik ki. Az akkor már 77 éves Pjotr Krasznovot felakasztják. Egy kis rövid extra történetet azonban a Krasznov családról még megosztanék nektek. Pjotr Krasznovnak van egy még ma is élő unokája,
őt Miguel Krasnovnak hívják. Ez a Miguel Krasnov 1946-ban Bécset látta meg a napvilágot, azonban még ebben az időben úgy döntött anyja és nagyanyja, hogy a család maradéka Chilébe emigrál. Miguel Krasnov erőteljesen kommunista ellenes lett, ő is a katonai pálya iránt vonzódott, egyébként be is lépett a chilei seregbe. 1973-ban, amikor megtörtént Salvador Allende kormánya ellen a Pinochet puccs, Miguel Krasnov a puccsisták oldalán aktivizálta magát, ezek után pedig hát mondjuk úgy, hogy eredményesen végezte a munkáját, a titkos rendőrség kötelékében kommunisták felderítésével foglalatoskodott. 2006-ban ugye itt a titkos rendőrség kötelékében történt nem túl emberbarát dolgok véget, 144 év börtönbüntetésre ítélték, amire egyébként 2016-ban még plusz 10 évet ráhúzott az ügyészség. Hölgyek, urak, hát ez volt a videóm Pjotr Krasnovról és lényegében a Krasnov családról. Köszönöm szépen a megtekintést, sziasztok!